Radnóti Miklós, nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám. Itt e lángoktól ölelt kis ország, messze ringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága. S remélem testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó, vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térkép e táj, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat s vad laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látcsőn, és szántóföldeket, míg én a dolgozót is, ki dolgáért remeg, erdőt, füttyös, gyümölcsöst, szöllőt és sírokat. A sírok közt anyókát, ki halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút, vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtt áll, s üzen. Piros zászló kezében, körötte sok gyerek, a gyárak udvarában komondor hempereg. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban, hol méz, hol áfonya. S az iskolába mentvén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap egy kőre léptem én. Ím, itt a kő, de föntről e kő se látható. Nincs műszer, mellyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösek vagyunk mi, akár a többi nép. De élnek dolgozók itt, költők is bűntelen, és csecszopók, akikben megnő az értelem. Világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jelt nem írt hazánkra újból a béke újra. S folytott szavunkra, majdan friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat, borítsd ránk, virasztó éjjé felleg. Narrátor Kovács Antal.